Most vasárnap ért véget a református gyermekhét. Mit tudhatunk erről? Második alkalommal szerveztem Itercsüben református gyermekhetet. A cél, hogy azok a gyerekek, akik szívesen jönnek el a református gyülekezetbe, egy hetet talán az átlagosnál értelmesebben tölthessenek el. Szülőknek is ez valamennyire segítséget jelent, mert gyermekeket nem óvodába, iskolába kell vinni. Ugyanúgy, ahogy az óvoda vagy az iskola reggel 7:30-tól délután 17:30-ig tartottak az alkalmak. A tapasztalat az az, hogy azok a gyerekek, akik részt vesznek ebben a táborban, utána az iskolában esetleg nem verekszenek össze, megismerik egymást. A gyermekek találkozásán túl még annyi előnye is van, hogy azok a szülők, akik rendszeresen jöttek, nem csupán hozták a gyereküket, hanem itt is maradtak, utána a többi szülővel valamiféle kapcsolatot ki tudnak építeni. Egy hét azért elég hosszú idő, mivel lehet ezt tartalmasan kitölteni, főleg ennyi gyerek számára? Hagyományos dolgokat próbáltunk ezen a héten kínálni a gyerekeknek. Legelcsépeltebb dolgok a kézműves foglalkozás, ami mégsem annyira elcsépelt, gyöngyöt fűztek, rajzoltak, festettek, ragasztottak, vágtak, színeztek. Cél volt, hogy minden nap vihessenek haza valamit, ami kézzel fogható, amiből a szülő is látja, hogy csinált valamit a gyerek, illetve amit el lehet tenni, és akár egy életen keresztül egy falon lehet lógatni, aminek kapcsán az itt szerzett tapasztalatokat, élményeket föl lehet idézni. És maradtak azok a hagyományos dolgok, amelyek manapság már nem is annyira hagyományosak. Az, hogy a gyermek közösségben van, játszik, rákényszerül arra, kicsit tudatosan is, kicsit közvetve is, hogy elfoglalja magát, mert nyilvánvaló, hogyha unatkozik, és nem mondják meg neki, hogy csináljon valamit, akkor egy idő után megunja az unatkozást. Ezért tudtak itt homokozni, focizni, csocsózni, társasjátékot játszani, darcozni, csupa olyan dolgot csináltak, ami nem órák hosszat végezhető tevékenység, bár focizni órák hosszat is tudtak. Tehát inkább abban nyújtott segítséget a gyerekeknek, hogy több programot is csinálhattak egymás után, és talán nem unták magukat halálra eközben. Ez a tábor nem lett különösképpen meghirdetve, mégis többnyire Elcsiből, illetve a környékről érkeztek gyerekek, 35-en, hogyha jól tudom. Igény lenne talán 200 fővel is, de fölmérve a lehetőségénket ez volt a csúcs, sőt őszintén megmondom, hogy 25 főt terveztünk első körben, és aztán mégiscsak ez a 35 fős létszám jött össze, feltétel a református hittanórákon való rendszeres részvétel, és vagy a jó magatartás. Tehát az volt a cél, hogy amennyire csak lehet, a lehető legtöbb gyermeket összegyűjtsük azok közül, akik esetleg máshová nem tudnak elmenni nyáron, sem nyaralni, sem nagyszülőkhöz, és akikről talán megvan az a reménységünk, hogy az itt tanultak, az itt tapasztaltak a későbbiekben jelenteni fognak számukra valamit.